Sziasztok, és üdvözöllek benneteket a Surviving Mars Akadémia első részében. A Surviving Marsot és annak felújított változatát, a Surviving Mars Relaunched-ot már többször is láthattátok a csatornán streamek formájában, most viszont egy teljesen új sorozat indul. Ebben nem egyszerűen játszani fogunk, hanem lépésről lépésre végigvesszük a játék legfontosabb mechanikáit és stratégiáit. A Surviving Mars ugyanis egy igazi szöszörgős, átgondolt stratégiai játék. Itt szinte minden döntésnek következménye van. Egy rosszul megválasztott leszállóhely, egy elkapkodott fejlesztés, vagy egy kifogyó nyersanyag könnyen válságba sodorhatja a teljes kolóniát. Ezért ebben a sorozatban minden témát külön videóban részletesen fogok feldolgozni. Bár a csatornán régebben az eredeti Surviving Marsot is játszottam, ez a sorozat most kifejezetten a Surviving Mars Relaunched-ról szól. A két játék a legtöbb ponton hasonlít egymásra, de amikor fontos különbség van köztük, akkor arra külön fel fogom hívni a figyelmet. A tervem az, hogy két heti rendszerességgel egy-egy új epizóddal jelentkezem, és közösen végigvesszük azokat a pontokat, amelyekkel egy sikeres marsi kolóniát lehet létrehozni. Kezdjük is az alapokkal. Az első részben azt nézzük meg, hogyan érdemes térképet választani, valamint a játék alapvető beállításaival fogunk foglalkozni. Tartsatok velem! Kezdjük tehát akkor a térképválasztással, a térképpel együtt pedig játékot is választunk, tehát a mai első bevezető rész a játék beállításokról fog szólni, és akkor nézzük végig részletesen, hogy mi mit fog jelenteni. Az első az, hogy ki fogja szponzorálni a marsi expedíciónkat. Ez abból a szempontból fontos, főként abból a szempontból, hogy mennyi pénzt fogunk kapni ennek az expedíciónak a végrehajtására, illetve a kolónia létesítésére. Sokfajta szponzor közül lehet választani, a Surviving Mars Relaunched-ban még egy kicsit több közül, mint a Surviving Marsban, de a lényeg az, hogy nézzük meg, hogy milyen nehézségi fokozattal fog ez járni. Én azt gondolom, hogy talán még a normális beleférhet, de ha te először játszol a Surviving Mars Relaunched-dal, akkor tudom ajánlani a nemzetközi Mars expedíciót, vagy az USA-t. Lehet azt is látni, hogy nem csak a támogatásban különbözik, hanem abban is, hogy hány darab rakétával kezdünk. Ugye ez azért lesz fontos a későbbiekben, mert hogyha elfogy a rakétánk, akkor már csak pénzért tudunk újat venni. Itt lehet azt látni, hogy hány ember akar menni a Marsra. Ez azért fontos, mert hogyha például megnézzük mondjuk Japánt, akkor ott már csak 50 ember közül választhatunk, és ne felejtsük el, hogy ezek sem mind képzett emberek, hanem vannak közöttük teljesen képzetlenek, akiket kevésbé hatékonyan tudunk munkára fogni, illetve nagyobb eséllyel fognak valamilyen hátrányos tulajdonsággal rendelkezni, például mondjuk ilyesmi, hogy valaki alkoholista vagy szerencsejáték függő, illetve még ezek közül is le kell venni a turistákat, akik csak azért jönnek a Marsra, hogy szétnézzenek, majd hazamenjenek, és az elején igencsak szerény profitot biztosítsanak. A későbbiekben majd ez növelhető. Azt is el kell mondanom, hogy ha te a Surviving Mars Relaunched-dal rendelkezel, akkor megkapod az alap Surviving Marsot és minden kiegészítőt, ami vele együtt jár. A következő, ami érdekes lehet, hogy mennyi kutatási pontot termelünk naponta alapból. Ez a kutatás sebessége szempontjából lehet fontos. Európa az, ami ebben az élenjárott 400 kutatási pontot fogunk termelni naponta, ami azt jelenti, hogy az alapkutatások nagyjából olyan 2-3 nap alatt kifejleszthetőek, viszont amikor már middle game, illetve end game-ben vagyunk, akkor ez a 400, ez messze nem lesz elég, tehát ezt majd meg kell növelni különböző egyetemekkel, vagy Hawking intézettel, mert ott a kutatások azok már akár 10 vagy 20 ezer kutatási pontba is kerülhetnek. A következő pont az, hogy mennyi lesz a ritka fémeknek az ára, illetve az értéke. A ritka fémek az egyik fő bevételi forrásunkat fogják jelenteni, éppen ezért nagyon nem mindegy, hogy mondjuk 25 ért tudod eladni, vagy 35 ért tudod eladni őket, vagy
akár csak 22 millióért, mint az oroszok esetében. A ritka fémeket ritka fém lelőhelyeken lehet találni, de a nyersanyagokról majd külön fogok készíteni egy videót ebben a sorozatban, az egzotikus fémeket pedig a föld alatt, tehát ez azt jelenti, hogy ehhez a Surviving Marsban kiegészítőre van szükség, illetve itt ki tudod választani az alapító frakciót is. Igazából ennek olyan nagyon nagy jelentősége nincsen, itt azt választod, amit akarsz. Itt vannak a különböző előnyök és hátrányok. Itt nagyon nehéz lenne azt mondani, hogy melyiket választ, vagy melyiket nem. Azt érdemes megnézni az előnyöknél és a hátrányoknál, hogy kiegyensúlyozott legyen. Tehát, hogyha te sok pénzt termelsz, de kevés kutatási pontot, akkor legyen olyan előnyöd, ami mondjuk a kutatási pontot boostolja. Itt azt mindenki el tudja dönteni, hogy melyik az, amelyik tetszik, illetve itt található a Commander Profile is, itt is lehet különböző előnyök, illetve hátrányok közül választani. Például, hogyha mondjuk a geológiai mérnököt választod, akkor hatékonyabban tudod kizöldíteni a Marsnak a térképét. Ezt minden esetben érdemes megnézni, hogy mennyi a kihívásnak a mértéke. Én azt mondom, hogy kezdőként 150% fölé ne nagyon nyom, mert ez még növekedni fog a térképválasztás után. Csökkenni már nem nagyon fog, tehát ezeket tudod itt kiválasztani. Ha rámegyünk a következő részre, akkor itt található az, hogy mit fogsz bepakolni a rakétába. A rakétád alapból 60 000 kg-ot fog elbírni, és általában furra megpakolja neked a játék a rakétát. Itt most ez azért 70 000 kg, mert hogy a nemzetközi Mars misszió rendelkezik egy olyan tulajdonsággal, hogy nagyobb terhelhetőségű rakétákat tudnak fellőni az űrbe. Itt ezeket lehet változtatni, szerintem nagyon nem érdemes változtatni, nem kell magaddal vinni fémet, betont, mert ezek lesznek a Marson, és egyelőre élelmet sem kell magaddal vinni, mert erre ráérsz akkor gondolni, illetve közvetlenül azelőtt, hogy az első kolonisták majd megérkeznek, és nagyjából ez olyan 15-20 nap játéknak felel meg, mire érdemben embert tud oda hívni a Marsra. Kell magaddal vinni műanyagot, illetve kell magaddal vinni gépalkatrészeket és elektronikákat, drónokat mindenképpen, az orbital probok pedig arra lesznek jók, hogy gyorsabban, kvázi azonnal tudják feltérképezni a Marsnak a különböző területeit. Kell magaddal vinni tovább ezeket a rovereket, az RC Commander lesz, ami a drónokat fogja vezérelni, az RC Explorer lesz az, ami az anomáliákat fogja felderíteni, ezeket kis kulccsal fogja jelölni a térkép, az anomáliák felderítésével extra kutatási pontokat, esetlegesen extra nyersanyagokat, valamint a breakthrough, vagyis a korszakalkotó felfedezés kifejlesztésének a lehetőségét kaphatod meg. Illetve kell magaddal vinni transportot is, amely majd a nyersanyagokat fogja szállítani. Ez nagyobb kapacitással rendelkezik, mint a drón, és addig, amíg nem fogsz tudni kifejleszteni repülőgépeket, addig a leghasznosabb lesz a játék logisztikai menedzselése szempontjából. RC Safarit nem kell magaddal vinni, mert az a turistáknak kell. A játék tehát úgy épül föl, hogy itt találhatóak a nyersanyagok, itt találhatóak a szerkezetek, illetve itt találhatóak az úgynevezett prefabok. A prefab egy előre gyártott épületet jelent, ahol neked semmi más nem kell tenni, csak le kell pakolni azt az épületet, amely rövid időn belül meg fog épülni nyersanyag használata nélkül. Egyik ilyen a Drone Hub, amire szükséged lesz. Ezek ugyanazt a feladatot látják el, mint a commanderek, tudják irányítani a drónokat, illetve tudják javítani, újra tölteni ezeket a drónokat, viszont nem mobilak, ellenben jóval nagyobb a hatótávolságuk, és ez a különböző technológiákkal még tovább növelhető. Szükséged lesz erre a vaporátorra is, ez az, ami
vizet fog kinyerni az atmoszférából az első időkben, amíg nem találsz vízlelő helyet. Ez az, ami a legfontosabb lesz a víz megszerzése szempontjából. Erre egyelőre nem lesz szükséged, ezt majd a későbbiekben be tudod rendelni, ez üzemanyagot fog csinálni a vízből, de ez majd akkor fog kelleni, amikor már visszaküldesz rakétákat a Földre, ahhoz már majd üzemanyag szükséges. Itt található még a Stirling Generator, illetve ez az Advanced Stirling Generator, ez energiát fog termelni, tehát erre pedig ezért lesz szükséged. Itt egyébként szerintem azt meg lehet csinálni, miután lesz naperőmű és szélerőmű is, hogy ehelyett valami mást rendelsz be. És akkor a következő pont, ahol mondtam, hogy majd még növekedni fog a játéknak a nehézségi foka, az a térképválasztás. Térképválasztásnál mit kell figyelembe venni? Az első dolog, hogy persze bárhol lehet térképet választani, de úgy jársz a legjobban, hogyha ott választod ki ezt a helyet, ahol van ilyen rakéta, mert ezek az úgynevezett ajánlott leszállási pontok. Következőt kell megnézni. Az első az az, hogy mennyi a hőmérséklet. A Marsnak az északi részén kevesebb lesz a hőmérséklet, a Marsnak a déli részén pedig magasabb lesz a hőmérséklet. Ezt a magasabbat is úgy értjük, hogy ilyen -1 vagy -15 fok, viszont az északi részén jellemzően nagyon-nagyon hidegek tudnak lenni. A nagyon-nagyon hideg miért probléma? Mert az azt jelenti, hogy különböző cold wave-ekkel számolhatsz. Ez az egyik típusú katasztrófa, ezek a cold wave-ek, ami ténylegesen katasztrófa. Ha délebbi részére megyünk a Marsnak, akkor viszont láthatjuk, hogy különösen ezeken a sötétebb részeken a meteoritok lesznek problémásak. Ezekről is külön fogok készíteni majd egy tartalmat, de most előjáróban. A hideg hullámok azért problémásak, mert ezáltal minden le fog lassulni, az áramfogyasztás megnövekszik, és hogyha nincsen tartalékod, akkor könnyen akár az áramhiány is felütheti a fejét, és ebben a játékban is érvényes az a mondás, hogy ha áram van, akkor minden van, ugyanis ha az áram hiányzik, akkor abból könnyen vízhiány, illetve oxigénhiány is következhet. Oxigén nélkül pedig nem olyan nagyon sokáig fognak tudni élni a Marsnak a lakói, megvan ez a kellemetlen tulajdonságuk. Ha pedig viszont olyan helyet választasz, ahol nagyobb arányban vannak meteoritok, akkor azzal számolhatsz, hogy ott gyakoribbak lesznek a meteorit záporok. A meteorit záporok, égből jövő tűzgolyók hatékonyan el tudják pusztítani a kolóniát, illetve hatékonyan szét tudják rombolni a dómokat, a rovereket, illetve, és főként ez szokott a probléma lenni, a különböző logisztikai rendszereket, mint az áramhálózatot, illetve a pipelines-okat, vagyis a csöveket. A meteoritok ellen van egy Jolly Joker megoldás, a physicsben kell kifejleszteni ilyen kis lövőkés tornyokat, amelyek szét tudják lőni a lehulló meteoritokat, de ez körülbelül a middle game, vagyis a középjáték idején fog csak eljönni, éppen ezért, hogyha olyan területet választasz, ahol meteorit záporok vannak, akkor arra föl kell készülni, hogy időközönként a meteorit az le fog esni. Gyakrabban egy-egy meteorit, ugye ez mutatja, hogy milyen sűrűn jöhetnek meteoritok, illetve néha-néha körülbelül olyan 10-15 nap gyakorisággal egy ilyen 1-2 napos meteorit esőt is kaphatsz. Kvázi ez az, ami katasztrófának tekinthető a Surviving Marsban. A Dust Devils meg a Dust Storms azok inkább csak lassítják az épületeket, alattomosak, mert ilyen különböző homokviharokról van szó, de a gyakorlatban olyan nagyon sok vizet nem zavarnak, különösen akkor, hogyha van megfelelő mennyiségű áramod és vized.
Nézzük ezek után az alapvető nyersanyagokat, ugye ezek is nagyon fontosak. Az ideális megoldás az lenne, hogyha mindenből sok lenne az adott térképen, de azt mondom, hogyha valamiből 3-as van, akkor az már jó lehet. Itt található a fémkészlet, a betonkészlet, illetve a vízkészlet. Figyelem, ez nem azt jelenti, hogy minden azonnal elérhető, mert vannak mélységi fémkészletek, és vannak mélységi vízbázisok, amelynek a kitermeléséhez viszont technológia fog kelleni. Tehát ezt mindenképpen érdemes figyelembe venni, amikor térképet választunk. A meteoritokról még annyit szeretnék elmondani, hogy hasznos nyersanyagokat is tartalmaznak, mint például fémeket, illetve műanyagokat, tehát ezeket lehet megtalálni, hogyha túlélünk egy meteorit esőt, utána a transzporterekkel ezeket nagyszerűen be lehet gyűjteni. És a játék pedig ezen jellemzők eredőjeként veszi figyelembe, hogy mekkora kihívást jelent az adott térkép, de én azt tapasztaltam, hogy nagyon fontos neki az is, hogy milyen a terület, vagyis hogyha rough, vagyis durva, nem sík a terület, akkor az ugrásszerűen tudja növelni a kihívásnak a mértékét, míg itt látunk egy sima terepet, az pedig mondjuk csak 145%, annak ellenére, hogy mondjuk gyakran lehetnek meteoritok. Kiválasztjuk akkor ezt, és innentől kezdve indulhat is a játék. Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, ez volt a Surviving Mars Akadémia első része, a következő részben a játék kezelő felületét fogom nektek ismertetni, várlak benneteket akkor is. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!